Folytatjuk is a Spektrum Home magazin műsorát, és ahogy ígértem korábban, a Mátrába fogunk most kalandozni. Méhés Zsuzsa a vendégünk, ugye Zsuzsát, akit hoz hozzánk Zsuzsa, biztos, hogy valami olyat fog mesélni az adott tájegységről, amit egyáltalán nem tudtunk eddig, és most Demets Norbert kertész a vendéged. Miért pont egy kertész? De kertész, az fedőnév, így van, ez a márk miatt, de hogy egyébként valóban kertész, de hogy az egész ország, szerintem lassan az egész ország ismert téged, Norbi. Na. Így van. Elképesztő jó túrákat vezet, és mostanában rengeteget beszéltünk túrákról, kirándulásokról. Persze mindenki nagyon szeret kint lenni és kirándulni, de valahogy a Norbi túrái mások, mint a többiek. De mitől tud egy túra más lenni? Ez az, látod, hogy mitől tud egy túra más lenni, mert elindulsz, mondtam, hogy olyan fog megtudni, amit eddig nem tudtunk. És aztán persze gyönyörű dolgokat látsz, fölérsz a hegytetőre, lefotózod. Na hát Norbi teljesen másképp csinálja. Szerintem nagyon nagy szükség van a testnek és a léleknek is egyaránt arra, hogy az ember kint a természetben tudjon gyógyulni, nem a megszokott hagyományos keretek között, és én mindig valami olyan plusz töltetet szerettem volna adni a hozzám érkező vendégeknek, hogy ne úgy menjenek haza, hogy láttuk a kékestetőt, vagy láttuk a normafát, vagy bármit az országos térben említve, hanem hogy tudjanak meg olyan dolgokat a túrákról, a természetről, az adott tájegységről, amit nem tudnak megtalálni az interneten, nincsenek benne az úti könyvekbe, és már maga a túrára való felkészülés egy olyan különleges hangulatot ad, hogy becsöngetek a helyi idős nénihez, aki elmeséli azt, hogy mi volt ott egykor, elmesél olyan dolgokat, amit a vendéget nagyon érdekli, de viszont nem találja meg olyan forrásokban, mindenki most már ugye az okos telefonban beír valamit, és akkor ezek lehetnek legendák, ezek lehetnek egy-egy földrajzi név eredete, ez lehet természeti érték, ez lehet épített, kulturális, hagyományos, gasztronómiai elem, tehát hogy nagyon-nagyon sok ilyen dolog van, és valóban a túrán is azt szoktam mondani, hogy én a műsorvezetője vagyok annak a napnak, amikor ott vannak a vendégek, zenére indulnak a túrák, vannak mindig egy ilyen kis relaxációs, elmélyülős pont, reggeli nyújtás van, valamikor kóstoló van, olyan különleges helyekre megyünk be, ahova nem feltétlenül juthat el bárki. Úgyhogy én azt gondolom, hogy sikerült így az elmúlt 10 évben a visszajelzések alapján egy olyan dolgot kialakítani, amit nem csak én, hanem az is szeretni tud, aki részes ennek. De akkor jól értem, hogy ezek nem is egynapos túrák? Vannak több napos túrák is, általában egyébként egynaposak. Én azt szoktam mondani, hogy ez egy túrasorozat, mert hogy általában elindul a hétvége csütörtök este mondjuk egy fáklyás túrával, folytatódik pénteken, szombaton, vasárnap, egymástól különálló programok egyébként, de tervezünk egyébként a jövőben is egyre több napos, akár külföldre vezető túrát is majd tervezni, hogyha erre lehetőség lesz, mert azt gondolom, hogy minél több időt töltve a természetben, azzal minél fittebbek, minél örök fiatalabbak tudunk maradni. De Norbi megmozgatja az országot, nem az a Norbi, ez egy másik Norbi. Új generációs, igen, aki más felfogásban csinálja ezt. Norbi, és hogy indult ez neked? Tehát hogy lesz valakiből rockstar túra vezető? Nekem pont 10 éve kezdődött el az én kis történetem, egy meseíró pályázatra neveztem, egy mátrai történettel egyébként, amit szintén édesapámmal kutattunk így fel, aki annak idején egy túravezető hallott egy Gabi Halála nevezetű helyről, és ez engem úgy érdekelt, hogy mi ez a Gabi Halála, és sehol nem találtam róla semmit, és nyomoztunk, elkezdtünk a kartográfiától kezdődően a parádi lakosságot megbolygatni, és végül annyira jutottunk, hogy ott egy favágó veszíthette el életét egy szekeres balesetben, és én ezt belefoglaltam egy ilyen kis novellába, elküldtem a meseíró pályázatra, egyébként a Janikowski Éva meseíró pályázatról van szó, ami egy Kárpát-medence szinten ismert pályázat, és megnyertem ezzel a kis történettel ezt a pályázatot. És köszönöm szépen. Hány éves voltál akkor? Ez 10 éve volt? 12 voltam, azt hiszem, igen. És most lebuktál. Hogy most lebuktam, igen. 12 éves voltam. Pillanat alatt összeraktam, hogy most 22. Milyen rejtvények derülnek itt ki, ugye? De 12 évesen ennyire érdekeljenek még ezek a történetek, mítoszok, mesék, az nagyon jó dolog. Igen, és akkor utána gondoltam arra, hogy egy szakmai zsűrinek, akikben voltak művészek, színészek, írók,
tetszett ez a dolog, akkor hát, ha tetszett a nagy közönségnek is, akkor csináltam magamnak egy kis blogot, azt ott feltöltögettem a kis amatőr, gyenge minőségű fotóimat, és aztán így elkezdett beindulni ez a dolog, és 2014-ben kaptam meg a iLab Mátra oldalnak a szerkesztőségi lehetőségét, és akkor onnantól kezdődően így jöttek a történések, jöttek a dolgok, jöttek az emberek, elkezdtek szépkorú, tapasztalt emberek, egy 15-16 éves gyereket, az ország legfiatalabb túravezetője voltam akkor követni, és tényleg azt mondom, hogy így a saját kis álmomba csöppentem bele ezzel. Szuper. Nagyon jó. Igen, tehát Zsuzsa tényleg egyszerűen elképesztő. Külön interjút kell a Zsuzsával készítenünk, hogy te mit csinálsz, tehát hogy szeded össze ezt a rengeteg nagyon érdekes embert. Ez most neked is szól dicséretként, de hogy a Zsuzsa ezt hetente előadja. Igen, tudom, igen, és bámulunk, igen. Hogy... Van az a kis mágnes, tudod. Igen. De neked nem kicsi mágnesed szerintem. Van. Az ilyen lelkületű emberek egymást, hogy a rátalálások, és szerintem ez is nagyon fontos abban, amit mindketten csinálunk, hogy rátaláljanak az emberek a másikra, és akár a túrák is lehetőséget biztosítanak erre. Ez erről is szól, hogy ott különböző társaságok hogy összeszaladnak emberek az ország minden pontjáról, különböző stílussal, különböző korosztállyal. De különböző... nagyon különbözőek a túrádon résztvevők. Hát azt látom, hogy tényleg a gyerekektől tényleg idős emberek. 80 éves korig megjelenik a skála, és annyira összemosódnak a korosztályok, annyira összemosódnak az identitások, mert van, aki felvidékről érkezik, és egy jó ízes palóc tájszólással, a másik vendég egy Szegedről hozott kultúrát hoz el, és ezek annyira képesek ott egy nagy közössé válni, hogy ezt nem győzem elmondani, hogy a közösség. Egy dologról nem beszéltünk a még. Mátráról. A Mátráról. És kb. 40 másodperced van, hogy elmondd, hogy miért megyünk a Mátrába, mert aztán mennünk kell a konyhába. Hanem akkor mi az, ami... Azt mondtam Zsuzsának, hogy mi azt szoktuk mondani a vendégeknek, akár egy túrával, egy programmal kapcsolatban, hogy jöjjenek el, kóstolják meg, és fallják fel utána az egészet, mert hogy a kékestetőn túl annyi érték hagyományilag, spirituális szempontból. Látnivaló mamutcsontváz, mondjuk konkrétumokat, a legnagyobb mamutcsontváz ott van a Mátra. Piszkéstetőn az ország legmagasabban fekvő obszervatóriuma, hatalmas egyméteres tükörrel, a legmagasabban fekvő tó. Igen, Sástó, és még az ország egyik legnagyobb a Mátra keretein belül mindenképpen a legnagyobb víztározó, a Csorréti víztározó, a legnagyobb andezit barlang, vagy leghosszabb. Na jó, ne is mondjátok, igen, legyen meglepetés, biztos, hogy megyünk, és majd együtt felfedezzük.